Sziasztok, Jenny vagyok, ő meg Jessie. Igazából ez az én videóterem, csak most itt vagyok Jessie, és ő bekötött szemmel, ki fog engem sminkelni. Szurkoljatok, hogy ne legyen neki olyan rossz, mert csináltunk hülyeségben ilyen bekötött a sminkelést, és hát nem lett a legjobb. De én csináltam, sosem lett a legjobb. Arra feltűzöm, És most még vörösebb rúzsunk van, úgyhogy... igen, tovább. De az is eléggé vörös. Hát. Ő még tűzöm a hajamat. Olyan mehet, hogy én előkeresem a dolgot. Ezt a nem tudom milyen nevű színű. Nem tudom milyen nevű színű. Alatt az a szó használni. Na, hát. Egyébként, ja semmi. Ja, beszélj. Egyébként nem lehet érezni mennyit nyomok ki, úgyhogy szólj, ha elég. Ja. Hát, igen. Sok vagy kevés? Na, megkeresem az arcát, és lealapozom. Csak nincs alapozó ecsetem. És hát nem találtuk meg. Hol az alapozó ecsetébe? Jó, az így. Oké, akkor most jön a púder. Púderből egy... Lapozos vagyok. Púderből egy... milyen? Hol vagy, mi van? Nem, az a gépet tapogatom. Ez az a púder. Az. És ez a alverdés púdert fogom használni. Fordítva mutattam. Ja. Elmondjátok vele. És... Épp az ecset. De nekem kell, nem szabad segíteni. És ezt az ecsetet. Nem én leszek. Warrior. Sok. Ez szerint. És nem vagy. Készen vagyok. Kupak. És tudod, ne segíts. Remélem szép. Biztos szép. Mert így le. Na, akkor most jön a szem. Én szemre egy ilyen palettet tudok használni, nem tudom, mikor van én. Tudom, de nem tudom, mi a szín. Segítsek. Nem szabad segíteni, mondtam már. Melyik? Azért. És fel az ecset? Az is van. Nem, mert az... Ez elég elvadul, ez csak az sem. Ja. És ezt a felét fogom használni. Nem tudom melyik szín, nem tudom mi. Azért az. De nem mondd már meg! Miért kell mindent elárulni? Ez ugyanolyan? Mi? Azért megtudom. És megkeresem a szemét, és lebalackozom. És akkor megfogom, és a másik szemére is megpróbálok egy barack színt rakni. Próbálok, nem megpróbálok. És így a szeme, az egész szeme barack színű lett. Most megkeresek egy másikat, nem tudom, hogy keresek egy másikat, és másik palettát. Ja, 2 palettát hoztunk? Igen, de ez már volt? Ja jó, akkor a másik. De a másikat nem hoztuk ide. De! Azt meghatatod. Képzeljétek el, hogy ha valaki beköti a szemét, akkor nem lehet látni. Akkor egy ilyen színt fogok használni. Az egy sötét kék. Nem lila? Nekem lila van. És akkor ezzel így a felső szemet fogom. És a szemzugat. Persze, végtelen van. A szemzugat fogom így beüzelni. Akkor megfogom. A szemzugot? És így a... Megfelem a lilába. Nem, akkor bakját! Ja? Akkor így. Jézusom. Így.
de már többet nem lesz szükség. És a másik szemet is. Ott fölül a felső szemzugba. Belerakom. Majdnem eltaláltad el. Oké. Csak a orromat itt a Szentélye spirál. Ami ez, nem? Nem. Ide hoztuk, igen. Igen, megtaláltam. Jaj, ne. Ügyéskedésbe is. Jelszélyes persze. Kb. És megfogod azért, mert kérünk, hogy akarom kideríteni. Fogod. Mindig eltalálom. Oké? Homályosan látok a szentélye spirálot. Benyomtam a szemed, de egy kicsit. Én meg már vakulok. A szentélye spirál után a szemceruza. És azt hiszem, hogy a feketét fogtam ki, vagy a fehéret, nem tudom. Az pont a fehér. Igen, És az de fehér, ez a semmi. Szemét. vagyis inkább az orromat. A fehéret, a szemét. Így. Oké, most mi jön? Rúzs! Rúzsból én egy... ilyen nem tudom mit fogok használni. Én ezt a köteget használja. De ez bizonyra belvizsgálatő, de hát nem, mert a vörös Szerintem nem használja. Ez vörös. Ah, de nem szabad megmondani. Ezt meg lehet, hogy a fogam is olyan lesz? Oké? Ott nincs. Megjelent? És akkor fogok használni még egy szefényt, ami nem ez lesz. Ami nem lesz szentélye spirál lesz. Akkor röhögnék jó nagyot. Mindegyiket idehoz. Igen. Jé, itt egy telefon. Ja, ezt a telefonod. Jó, legyen most ez. De kell egy másik. Ez lesz, amit szerencsére napjára tartok. Az én telefonom volt? Igen. Tessék. Viberni. Oké, szállják. Ő is az arra. De nem mond semmit! Oké. Hava. Köszönöm. Orjukamba is nem. És hát ennyi lett volna, amit a Jenny-vel csinálok, és leveszem, és egy kicsit piacnak. Úgyhogy homályosan látok. Tényleg homályosan látok. Az asztalomot megúszta. Igen. Hogy homályosan Olyan, látok. hogyha oda mész. Oké, még nem. Oda mész? Homályosan látok, hallod? Istenem, hagyjatok meg békén. Na, megkezdve a videó. Ja, jó, oké. Visszakapsz? Megmutatod magadat. Úristen! Hát, szerintem. Sziasztok! Ne így emlékezzetek rá, ajánlok! Sziasztok!